A mai videóban egy újabb áltudományos hülyeséget szeretnék megmutatni nektek. Ez pedig a homeopátia, aminek nagyon sok híve van, de hát még sose sikerült bebizonyítani, hogy hatásos lenne. Úgyhogy most ezzel egy egyszerű kísérlettel szemléltetném, hogy mekkora képtelenség ez. Nagyon egyszerű kellékeim vannak. Egy 2 literes üveg, egy töltsér, és egy kis mérőeszköz, amivel majd ki fogom mérni ezt a nagyon jó minőségű rumot. Ez nagyon finom rum, de most a kémia oltáron egy kicsit feláldozunk belőle. A homeopátia egyik alapelve az, hogy minél hígabb valami, annál jobban fog hatni. És ugye ezt fogjuk szemléltetni. Tehát először is kimérek 20 köbcentiméter rumot. Látjátok, mutatom közelebb is, hogy ez 20 köbcentiméter, és bele fogom önteni a kólás üvegbe, ami 2 literes, itt van rajta, hogy 2 liter, azaz 2000 köbcenti. Most ebbe belöntöm a rumot, vigyázz, hogy ne menjen mellé, és ezt fel fogom engedni vízzel. Íme itt van, lecsavarom, alaposan összerázom. Hát ugye a 20 köbcentit 2000 köbcentire hígítom, az azt jelenti, hogy éppen 100-szorosára hígítottam. De ugye ez a homeopátiás, hát idézős gyógyászatban nem ritka, sőt, az a lényege, hogy ők ezt többször megcsinálják, úgyhogy én is meg fogom csinálni. Tehát most ebből, na még egyszer összerázom, nehogy azt mondjátok, hogy csalok. Ebből most ki fogok önteni 2 köbcentit. Bocsánat, 20 köbcentit ebbe a pohárba. És olyan egyszerű ez, nagy az üveg. Na ez most megtalálom, mert ugye több skála is van ezen, és nem a megfelelőt néztem, még egy kicsit kell. Jó? És a többit ki is öntöm a lefolyóba, mert már nincs szükség. És már öntöm is bele, ez lesz tehát a második hígítás. Tehát beleöntöttem. És most újra felengedem vízzel 2 literre. Na, ezt is össze fogom rázni alaposan. Tehát most tartunk a második 100-szoros hígításnál. Ez ugye azt jelenti, hogy 100-szor talán az 10 000, tehát 10 000-szeresére felhígítottam. Tehát most volt ez a második. Ebből megint kimérek 20 köbcentit. Meg is van. Ezt pedig ismét kijöntem a lefolyóba. És már öntöm is bele a következő hígításhoz. Ez lesz a harmadik hígítás. És engedem is föl vízzel. Na, meg vagyunk, megint jól összerázzuk. Megütögetjük, mert ez is fontos a homeopátiában. Összeráztuk. Ugye most már 3-szor felhígítottuk 100-szorosára, tehát ez azt jelenti, hogy már 100-szor 100-szor 100, az 1 milliószoros hígításnál tartunk, de még nem hagyjuk abba. Most ismét kimérünk
20 köbcentit, vagy 20 millilitert, ugyanaz. És megint kiöntjük a fölösleget. És beleöntöm negyedszer is a felhígított oldatot. És most újra teleengedem vízzel az üveget. Meg volt a negyedik hígítás is, mármint hogy beleöntöttem a vizet, most alaposan el kell keverni megint. Tehát ez már negyedik hígítás, az azt jelenti, hogy 100x100x100x100, azaz, ugye 10 a másodikon, a negyedik, az 10 a 8-on, ami ugye 100 milliószoros hígítás. Na most az igazság, hogy sajnálom tovább pazarolni a csapvizet, de hát ugye ez most a homeopátia szerint már nagyon erős lesz, úgyhogy most meg fogom kóstolni. Most az az igazság, hogy attól félek, hogy annyira berúgok, majd hogy nem bírok innen felállni, de hát a tudományért mindent. Na lássuk, izgulok. Nagyon durva. Nyilván természetesen vízíze van, de gondoljatok már bele, hogy hányszor hígítottam fel vízzel, teljes képtelenség, hogy akkor ez most erősebb. Tehát akkor ettől most jobban be kéne rúgnom, nagyon be kéne rúgnom. Ugye még az elejétől attól a kis 2 köbcentitől se rúgtam volna be, ebben meg még ugye a rumnak még nyoma sincs. Ki lehetne persze számolni, hogy hány molekula maradt abból, érdekes feladat lenne, de most ennyi. Egészségetek!